Ki vagy te? Én vagyok a figyelem velóció. Figyelem elvonó! Hát de vakuval meg nem jó. Bemutatjuk a Félni és Mérni, ahogy a Két műszaki szaki című folytatásos termékünket. Ez nem is öngépezett még. Időszámításunk előtt az az a dátum, 10 évesnél régi viszkit nem tartanak számon. Mosógépet nem láttunk még, csak elektromos teknőt, ki sem adták még a Prehistorik 2-t. Rédi és Béni, a két műszaki szaki, homovikusznak akartak látszani. Barlangban laktak, nem is néztek napra, ezért volt, hogy viket véstek a felvétett lapra. Nincs kihívás, ami hőseinket gátol, nyár végén kezdődik a pterodaktil tábor. Rédi közösségi ponttal kőrégiumot kapott, Béni meg azért, mert a szülei kőgazdagok. Kőből volt a coax kábel, kilobájtos kvóta, Perizan fiatal volt, a Csernozjon meg kója. Modem internet a gigabiten bitjen, szobájában Béni gyorsan pornópartit ringen. Ez a joystickban meg elég ősi fajta, jégkorszakban bizony könnyebb húzni rajta. Azért nem költött csak Playboy naptára, pár ezer év múlva váltunk Gregóriára. Rosszul kasztoltam egy stringet unsigned hitre, most pont leinnám magam előember szintre. Zordon kőszívének diploma a vágya, de sajnos maradt még pár kötelező tárgya. De Béni velem kinyitott a homár, kőszerszámon most már nőbe pattintanám. Morosaurusszal lesz holnap ősrobbanás 2, mire nekem diplomám lesz Jézus Krisztus eljő. Béni aznap érvelhetett eleget, úri előtt bedobtak egy sült kartfogó keszeget. Miért nem vagyunk rendesen meganimálva? Szerkesztőben nyomtak rá az override-ra. A partiban a Rolling Stones-ra vonaglottak sután, megakadt a szemük a sok tágú villás és sunán. A rengeteg csikkőkain láttam, tényleg azt hittem róla, hogy egy sámán. Annyi golyó, mint egy meccsen el kéne egy holbíró, hova hozott engem ez a rohadt hombíró? Szervusz ősnyi, tudod miért nem lesz a felvettek feléből mérnök? Nyelte a söröket, mint Nokedin a gácsér, meg is büntették közterületen alkoholfogyasztásért. Fájó fejjel ébredt egy nagyon rusti libával, majd droggyakon is meghúzták egy halálfejes hibával. Vilma! A kőkorszak elmúlt, a sok bunkó maradt, régen minden jobb volt, ma meg minden szaradt. Nem azt mondom, hogy paleoinformatika, de paleoinformatika. Ja, ez a izé, az a csávó, aki mutat állandóan.